2009 nyarán kezdte meg működését Szakolyban az első magyar biomassa erőmű. Fél év próbaüzem után elindult az energiatermelés. Az erőműben a faalapanyagokat, viharkár utáni rönköket, ágakat egy nagy teljesítményű aprítógépbe helyezik, majd a faaprólék a kazánba kerül. Az égetés után biomassa keletkezik, ebből nyerik a villamos energiát, amelyet értékesítenek. 2010 végén, 2011 elején már mutatkoztak a problémák. Az erőmű üzemeltetője nem kapott működési finanszírozási összeget a bankoktól, ezért nem tudta rendszeresen kifizetni a beszállítókat. Így lett több milliárd forintos kintlévősége az erőműnek, ami miatt egy ideig szünetelt a termelés. Csődvédelem került bejelentésre a vállalkozó részéről. Volt egy csődvédelmi eljárás helyileg Debrecenben. Szeptember második felében fogjuk folytatni, akkor valószínűleg lezárásra is kerül. Ezt követően bírósághoz nyújtják be az egyeztetési megállapodásokat, és valószínűleg november végén fejeződik be maga a csődvédelmi eljárás. 14,9 milliárd forintot biztosított a Magyar Fejlesztési és Hitelbank, a Kereskedelmi és Hitelbank konzorciumban mindkét bank részéről jelen voltak a képviselők, és ők támogatják az erőmű további működését. Időközben tulajdonosváltás történt az erőműnél, azóta rendeződni látszik az energiatermelés. 2012. január végén elindult az erőmű, azóta folyamatosan működik, szinte teljes kapacitással, leállások nincsenek. A napokban jártam kint az erőmű területén, alapanyag nagyon nagy mennyiségben áll rendelkezésükre, tehát folyamatosan tudják biztosítani a működését, ezáltal a villamos energia értékesítése is rendben van. Az erőmű új tulajdonosa a 2009-ben foglalkoztatott munkavállalókat visszavette, mondta Szakoly polgármestere, majd hozzátette, most közel 60 szakolyi és környékbeli lakos dolgozik az erőműben.